Szegénység és éhínség. Szegényság. Jaj, de kéne segítség. The key now shake its egg. Gyermekeink sínak, rínak. Carol King shall not green ups. Anyáink sírba borulnak. I like sheer barbarian luck. Mélyen hívő emberek. Minion heave ho amber egg. Elveszítik hitüket. Elves all hate to hit a cat. Bárki I've been ezer waiting és for you. pokol.